North Patrol Motoros Klub 1994-ben alakult itt Nagybátonyba. Akkor egy olyan 6 fővel alakítottuk meg a országba. Hát nem azt mondom, hogy a legelső között, de azért az első 10 között volt a megalakuláskor. Azóta rengeteg klub alakult, ilyen-olyan céllal, de nekünk a lényeg az, hogy egy ütőképes, nagyon jó társaságot összebírjunk hozni, ami tudja képviselni a motorosoknak a érdekeit, meg a mi szórakozásunkra is váljék. Mióta motorozol, Timi? 4 éve motorozok saját motorral, azelőtt csak utas voltam apukám mögött. És hogy fertőzött meg téged a motorozás? Hát apu mögött nagyon szerettem, élveztem, és úgy gondoltam, hogy jobb lenne, hogyha én vezetnék, nem csak utas lennék mindig. Még iskolába járok, 17 éves vagyok, gimnáziumba járok. Mit szólnak az osztálytársak ehhez? Hát tetszik nekik eléggé. Fiúk mit szólnak hozzá? Hát oda vannak érte. És mit jelent számodra a motorozás? Hát nagyon szeretem ezt, nagyon tetszik. Kikapcsolódás, pihenés, jó haverokkal találkozni, barátokkal beszélgetni. Hát egyre népszerűbbé válik ez a dolog, ez a 12. találkozó itt Nagybátonyba. Egy évben 3 találkozót szervezünk különböző helyen, ugyanis a North Patrol Motoros Klub az 3 chapterből tevődik össze. You think you're so misunderstood, you tell your lies, and to my eyes you look so good in your disguise, and the more you talk about, the more I start to believe in the lie that feeds the lies will keep me blind and give you meaning. But that's wrong. I'm so soft. I'm a sucker for a taste, and you make me feel misunderstood and no good, like a érkeztetek? Szia, Szakszentmártonból jöttünk, az Iron Horses motoros klub vagyunk. Jártatok már itt? Persze rendszeresen visszatérő vendégek vagyunk, nagyon jó baráti kapcsolatot ápolunk a North Patrollal. És mit jelent nektek itt lenni most azon a 3 napos találkozón? Hát olyan, mintha nyaralni jönnénk. Otthon lennénk, teljesen jó. When you're gone, yeah, and sometimes you just have to turn the page and look at no struggle when it's over. Az előbb beszéltünk róla, hogy nagyon családias a hangulat. Ti is családdal érkeztetek? Tehát jellemző, hogy feleséggel, gyerekekkel jönnek a motorosok? Nincs kizárva, de most konkrétan család nélkül érkeztünk, de már erre is volt példa az évek során. Arról is tettünk említést az előbb, hogy határon túlról is érkeznek magyarok. Úgy tűnik, hogy a motorosok táplálják a kapcsolatot itt határon túl is, nem csak az országon belül. Ez így van, többféle kezdeményezés is van erre, sőt ez már túl is ment a kezdeményezésen. De pont a North Patrollal voltunk 2006-ban, körüljártuk a
régi Magyarország határait, és érintettük gyakorlatilag az összes magyar lakta részt. És mit gondolsz azoknak az embereknek, akik nem motorosként érkeznek ide, hanem egyszerű rajongóként, vagy kik csak kíváncsiskodnak? Mit jelentett ez a közösség? Hiszen itt a nemzeti jelképek megjelennek, olyan koncertek vannak, ami a nemzettudatot talán erősíti, az ő megjelenésük. Mit jelentett ez az embereknek? Hát gondolom kétféle látogató érkezik. Az egyik, aki ezekkel tisztában van, meg szereti, az gondolom kap egy megerősítést. Akiknek meg újdonság, hát hogyha valami olyasmi megérinti, ami utána is fogékony lesz ezekre a dolgokra. És a mostani koncert, ami ma este lesz, várjátok már? Biztos, hogy jól fogunk szórakozni, így van. Mit jelent még a kikapcsolódáson kívül nektek ez a találkozó? Maga a találkozó? Hát ugye a találkozó ott kezdődik, hogy az ember elindul otthonról. Tehát egy nagyon jó motorozást, szerencsénk volt az idővel, aztán ugye majd vasárnap haza gördülünk. Hát itt találkozunk nagyon sok más klubbal, nem csak klubok a lényeg, nagyon sok más motoros baráttal, akikkel időről időre jó elbeszélgetni. És mit jelent maga a két kerék? A két kerék? Hát az maga az életünk, nem tudom menni szebben mondani. Szervusz, hogy kérdezzem meg, hogy honnan érkeztél? Szlovákiából, Tornajáról. Mit jelent ez a motoros találkozó itt Magyarországon a határon túli magyaroknak? Hát legelőször is örömet, szabadság, barátok. Rendszeresen visszajártok ide Magyarországra? Persze, minden motoros találkozón, lehetőleg mindegyiken ott vagyunk. És ezen a helyszínen voltatok már? Persze, a titi személyes barátaink vannak, és szeressük ők minket. Milyen kapcsolat van így a határon túli magyarok és a magyar motorosok között? Nagyon jó. Különösen a mi klubunk, ez így remekel a többi közt, mert ott mégis mi nekünk ez ismerősök, rokonok, haverok. Milyen buli lesz? Hát ez jó buli mindig, úgyhogy mi ide szeretünk visszatérni, nagyon jó. Törődönek velünk, úgyhogy jó. Koncertek? Koncertek persze, hát a koncertek az majdnem mindenütt egyforma is. Nem baj, hogy esik az eső néha? Soha nem baj, az eső is a miénk. Tehát mit lehet tudni ezekről a motorok, hogy ezek speciális motorok? Persze, ezek háromkerekű motorok különlegesek, ezt mi építjük. Csak egyéni mindegyik darab külön-külön van építve, házilag van csinálva otthon. Forgalmi, természetesen mindegyiken érvényes, mert nálunk lehetséges ezeket építeni. És Magyarországon ezek szerint nem lehet ilyen motorokat építeni? Magyarországon megvenni lehet, de ami forgalomban van helyezve, úgyhogy az csak olyat lehet Magyarországon, nem tudom, mások a törvények meg. És miért jobb ez, mint a kétkerekű motor? Hát nekünk annyiból jobb, hogy mi ezt tudjuk csinálni. Mink ezt építjük, mindegyiket külön-külön, úgyhogy külön méretre, feleségemnek külön, fiamnak külön, magamnak. Hát most ez eladó, különben ez a kék ez eladó lesz, és akkor építek egyet magamnak. Mennyi időbe telik egy ilyet megépíteni? Pontosan 6 hónap alatt. Akkor szívből gratulálunk, aztán bízunk benne, és sokat látunk majd a magyar utakon. Köszönjük. Én is köszönöm. Nagyon családosnak tűnik itt a hangulat. Rendszeresen visszajárnak motorosok, és egyébként, aki nem motorozik, csak szereti ezt a csapatot? Igen, eléggé állandósult most itt a létszám, vagy nem is a létszám, hanem a embereknek az összetétele. Nagyon sok a régi arc, akik tényleg 10 éve, vagy talán még több is ide járnak. Persze mindig van új, és minél több újat szeretnénk még a régiek mellé. És a koncertek mennyire vonzzák ide még azokat az embereket is, akik egy kicsit távolabb állnak esetleg a motorozástól? Hát igen. Van, akit a koncert vonz, de nagyobb részben azért tényleg a motorosokkal való szimpátia vonz az embereket. Egy kellemes hétvége minden évben.
És ahogy így körbenézünk, a nemzeti érzés és a nemzeti hovatartozás mintha igen erősen jelen lenne itt a motorosok és az ide látogatók között. Milyennek az oka, milyennek az üzenete? Hát igen, elég nagy súlyt fektetünk erre a dologra. Hát ez az érzelmünk azért valamilyen szinten tükrözi. Próbálunk odafigyelni adni a dolgokra. Ezért van ez a úgy mondom, úgy szóló akció, hogy a külföldről érkező magyar motorosokat ingyen engedjük be a rendezvényeinkre, mindegyikre. Ezek szerint most is vannak itt határon túli magyarok. Igen, Felvidékről, a Szerbia területéről is jönnek, Erdélyből, minden részről. További tervei a motoros klubnak? Hát mindenképpen fejleszteni a dolgokat, és szeretnénk, hogy odafigyelnének arra, amit mi képviselünk. Sziasztok, honnan érkeztetek? Zagyvalónáról. Minden ilyen motoros találkozóra eljöttök? Ha csak tehetjük, igen. A környéke vagy távolabbra is? Távolabbra is. Miért jó egy ilyen motoros találkozó? Mert sok a motor. Látom, te be is vagy öltözve. Nagyon szereted a motorokat? Igen. Mi szeretnél lenni? Én motoros. Az egész család itt van. Hát ez kivételes eset. Közel van. Tehát motorral csak ketten tudunk jönni. Közelebb van, így autóval is jöttünk. És a család minden tagja megszállott motoros? Hát kivéve a legkisebbet még. És a nagylány, te is szeretsz motorozni? Igen. És te hogy érkeztél? Apa vagyok. És maga a rendezvény szervezéséhez segítséget kapnak-e valahonnan? Hát ezt önállóan oldjuk meg. Segítségre volt példa, de már most 2 éve elég elhatárolódnak tőlünk. Úgyhogy önerőből van megoldva itt minden. Sometimes you just have to walk away.